magát. Isten éltessen! Ilyen már. Itt nem ér ilyen. Ez egy processzorhűtő. Ezt még nyilván értjük. Ez nagyon jó. Ez geszteni torta, ez meg túrottorta, úgyhogy ki mit kér alapból. Ha valaki kíváncsi... Igen, ez a rövidebben is. Gábor, ez a fekete mi? A hőcsőnek működését. Hogy hívják azt a medvecukorra? Ez a processzor és ez a hűtő. Ez a hűtőnek a része. Ez itt a rész, ez meg az alumínium. Baromi. Ez elképesztő. Ennek az a sztoria, hogy amikor megvette a processzorhűtőt, akkor nekem órákig áradozott, hogy az milyen gyönyörű. Nekem, aki most itt nézte, hogy vastalag, érted? Mondjuk vannak szép processzorhűtők, tényleg. Szexi processzor. Vannak tényleg szexisek, főleg amit szalma van, az nagyon jó. Hallod, nézd meg, még a nútok is benne vannak alatt. A nútok? Hát vagy hogy hívják azt? A rúd az rúd maci. Mint az ország oldalán. Mi?